Ez itt a Pályán kívül, ahol kedvenc sportolóiddal beszélgetünk arról, mit csinálnak a pályán, vagy inkább, mit csinálnak a pályán kívül. Műsorvezető Fetter Balázs. A műsor nem jöhetett volna létre a MOL támogatása nélkül. Szeretettel köszöntünk mindenkit a Pályán kívül sorozat idei második adásában. Mai vendégem Cseh Sándor lesz, a női vízilabda válogatott szövetségi kapitánya. Szia Sanyi! Bele is csapunk a dologba. Kezdjük az elején. Ugye te eredetileg szolnoki születésű srác vagy, és Szolnokon vízilabdáztál egy jó darabig. Ugye 76-os vagy, az körülbelül az arany generációnak a kellős közepe a Kásáékkal az élen. Játszottál sokáig Szolnokon, de aztán én itt most szedtem össze veled kapcsolatban ezt, hogy oké, hogy Ibelben is játszottál, de Svájcban, meg Németországban mesélsz erről? Ha muszáj. Muszáj. Hát. Először is köszönöm szépen a meghívást. Hát igen, ugye nekem eleve az édesapám is vízilabdás volt, aztán volt OB1-es edző is Szolnokon, hát most is, de akkoriban is nagyon híres volt Szolnokon a vízilabda, tehát nagyon sok gyerek oda járt le, és én nem voltam mindig az uszodában, nyilván az egész családnak az életének a közepébe ez volt, ez a sport, de ugyanakkor meg valahogy ilyen kalandvágyó is voltam, vagy csak nem tudom, olyan válaszút elé kerültem, és akkor a külföldöt választottam már nagyon korán. Akkoriban az még azért elég fura volt a 90-es évek közepén, hogy én érettségi előtt már kimentem játszani külföldre, és akkor így felváltva játszottam Magyarországon is, Szolnok, Eger leginkább, külföldön pedig 7 évet éltem, Svájc, Németország, Katánia, Olaszországban, aztán az volt a csúcspontja így a pályafutásomnak, a vízilabdás résznek, de volt, hogy egy szezon Szaúd-Arábiába játszottam, tehát összesen 7 évet játszottam külföldön. Hogy kerülsz Szaúd-Arábiába? Hát négy csapat volt, és mind a 4 csapat minden évben vitt ki idegen légiósokat. Hasonló, mint a máltai bajnokság? Egy kicsit igen, csak inkább télen. És a Petik Gyalu, ugye vele jóba voltam fiatalkorunkban, és ő volt az egyik csapathoz ment volna, aki nem tudott kimenni, és akkor szólt nekem. Hát akkoriban ezek még így mentek 90-es években. Azért mindenki szeretett volna külföldre menni, mert sokkal többet lehetett keresni, rá voltunk kényszerülve, és hát amennyire lehetett, egymást segítettük. Akkoriban, amikor még játékos voltál, akkor hol tartott a magyar női vízilabda? Mit tudtál te erről? Hát tartott valahol biztos. Nem, hát mindig tudtam, hogy van női vízilabda, tudtam mindig azt, inkább így fogalmazok, akkor nekem a női vízilabda azt Tóth Gyulát jelentette, mint edzőt, azért ismertem a leghíresebb játékosokat. Körülbelül ennyi, ha nyertek egy világbajnokságot, úgy tudom, hogy a 90-es években nyertek, akkor azért azt úgy megvolt, meg egy pár játékost így ismertem hírből, hallomásból. Inkább a 2000-es évek eleje az, ami nekem úgy jobban már megvan. Ugye eleve Drávuc Rita, őt ismertem Szolnokról, mert ugye ő is szolnoki, onnan kezdett el, szerintem úgy emlékszem, először Szentestre játszani. Illetve amikor Katániában játszottam 2004-2006 között, akkor ugye a Katánia az a világ egyik legjobb, hanem a legjobb csapata volt, és emlékszem, ott Rita is ott volt, Drávuc Rita is, Pelle Annikó is, ők voltak az idegen légiósok, tehát akkor azért már tudtam a játékosokat, és azért ezek nagyon jó játékosok voltak akkor. 2008-tól 18-ig voltál ugye Szolnoknál utánpótlás, aztán felnőtt csapatedző. Hogy indult ez az egész? Hogy lesz valaki edző sima játékosból? 2008-tól 18-ig már a felnőtt csapatnál voltam. Hát ahogy nagyon sokan, én is úgy voltam vele, hogy edző biztos nem leszek, bár hozzáteszem, hogy mindig érdekel, de valahogy hát nem tudtam, hogy ebbe van-e értelme elkezdeni. És aztán teljesen véletlen 2006 környékén ott Szolnokon. Ugye én 2005-ben jöttem haza külföldről, Olaszországból, mert akkor született a nagyobbik fiam. És akkor 6-ba vagy 7-be kezdtem el utánpótlásba edzősködni, és igazából 1 év utánpótlás edzőség után jött 2008-ba a megkeresés, vagy a váratlan hívás. És hogy csapsz bele ebbe? Honnan volt neked ahhoz kellő magabiztosságot, hogy egy Szolnok felnőtt csapatot elkezdj edzeni? Hát az nehezen. Azért nagyon fura helyzet volt, mert nem állt jól az OB1 akkoriban Szolnokon, meg én nagyon nagy lendülettel belekezdtem a serdülő ifibe. Tehát ott 1 év alatt nagyon beleszerelmesedtem az edzőségbe. Más többet is számított nekem, mint az, hogy játszak. De valahogy mégis játékosként azért még terveim voltak, mert még csak 31-2 éves voltam.
És akkor ott volt egy nagyon nagy váltás a klubnál, de mi annyira nem is figyeltük. Ugye akkor jött Kovács István, mint szakmai igazgató, akkor vette át egy másik kör, egy másik szponzori kör az egész klubot, és igazából behívtak egy héttel az alapozás kezdése előtt, és akkor feltették ezt a kérdést, hogy akkor döntsem el, hogy hétfő játékosként vagy edzőként kezdem el. Én akkor csapatkapitány voltam, és a Lukács Dénes volt az edző, akit én egyébként nagyon kedveltem akkor, és én mondtam, hogy én nagyon szeretnék így a csapat nevébe is kiállni a Dénes mellett, de azt mondták, hogy nem ez a kérdés, tehát az már nyilván az már eldőlt, hogy most nem a Dénes lesz az edző, hanem hogy leszek-e én, vagy játszok tovább. Hát ezután sem volt könnyű meghozni a döntést, elég fura dolgok voltak. Ugye a Kovács Istvánnal én ismertem, de olyan nagyon nem beszélgettünk, és amikor találkoztunk, akkor félrehívtam, és akkor elkezdtünk négy szem közt beszélgetni. És igazából úgy vállaltam el az egy év OB1-et, hogy a Serdülő Ifét csinálhatom mellette. És akkor három csapatnak voltam az edzője egy évig, tehát ilyen nagyon furán indult ez az egész. Azt mondtad, hogy nagyon hamar beszívott téged az edzőség, főleg az utánpótlásnál. Mi az, amit nagyon szerettél ebben? Alapvetően azt gondolom, hogy mindig is inkább edző szerettem volna lenni, mint játékos, bár szerettem nagyon játszani, csak valahogy azt éreztem, hogy tehát a vízilabdában nyilván kell egy szakmai tudás, vagy ki hogy lő, ki hogy érti a vízilabdát, meg nyilván azért ez egy nagyon atlétikus sportág. Tehát, hogyha valaki jól úszik, nagy darab, laza, stb., sokkal többre viheti. Mindig azt éreztem, hogy nyilván én nem vagyok annyira magas, nem voltam annyira gyors például úszásban, kicsit kötött volt az izomzatom, hogy itt meg van kötve a kezem, hogy meddig juthatok el. Persze akkor nem gondoltam azt, hogy mondjuk eddig eljutok edzőként, tehát nem az volt bennem, de mégis azt gondoltam, hogy inkább ez az egésznek a megtervezése, az közelebb áll hozzám. A 2017-ben nyersz ugye Bajnokok Ligáját a Szolnokkal, de ahogy így összeszedtem, 3-szor nyertél OB1-et a Szolnokkal, meg Magyar Kupát, meg Szuperkupát is nyertetek. Hát nyertünk nemzetközi szuperkupát is, hazait is, mert akkor még volt. De összesen 12 döntőben játszottunk a Szolnokkal, és 10-et megnyertünk, igen. Mi ennek a titka? Mert azért ez nem egy hétköznapi történet. A titok az nem hiszem, hogy ott is volt persze, de az előző években volt a titok. Mindenféle részben. Hát most azt nem lehet kikerülni, hogy nagyon erős szponzor volt, akinek a célja az volt, hogy nagyon jó csapat legyen. De hát ezt sok helyen látunk, és ez egy nagyon nagy segítség volt. Nyilván ez egy szerencse. Az, hogy ugye én dolgoztam 2008-tól a csapat mellett, és Nyerges Zsolt, aki ugye nyilván vezette ezt a klubot, azt látta, hogy ő rám bízza ezt az egészet. Nyilván Kovács István is ott volt, mint szakmai igazgató. Tehát, hogy minden klappolt, és már előző években is nagyon jó volt a csapat, és alapvetően én rögtön az első évben azt mondtam, amikor megnyertük az első Magyar Kupát, hogy biztos, hogy fogunk nyerni Magyar Kupát, vagy egy bajnokságot, de hogy alapvetően nekem nem az a célom, hogy egy-egy bajnoki döntőt megnyerjünk, hanem az, hogy ha már ilyen szerencsések vagyunk, és ennyit dolgoztunk az elmúlt években, akkor mind játékstílusba, mind pedig valahogy így az egész csapat aurába valami olyat próbáljunk elérni, ami nagyon, nagyon ritka. És én azt gondolom, hogy egyébként valamennyire teremtettünk is ott egy játékstílust, ami szerintem azért azóta is sok csapatnál látszódik, egyfajta, hát igen, inkább játékstílusnak mondanám. Mi az a stílus? Én éveken keresztül minden éjszakámat azzal töltöttem, hogy próbáltam megfejteni, hogy klubszinten mi lehet a legjobb vízilabda. Akkoriban nyilván a Rekko, meg a szerb válogatott volt az, ami ugye az etalon volt, és mind a kettőnél ezt a totál támadó vízilabdát láttam. És ugye például a Szolnoknál is nagyon sokszor védőposztra is nagyon gyors vagy jó támadókat igazoltunk. Nagyon sokszor olyan játékosokat igazoltunk, akiknek nagyon jó volt a lábuk, nem fáradtak el a védekezésbe. Tehát én ezt a 6-5-be megyünk, és tulajdonképpen megpróbáljuk előbb vagy utóbb jó vagy rossz játékkal bedarálni az ellenfelet. Ami akkoriban azért nem teljesen így volt Magyarországon, mert pont akkor nagyon sokan a védekezésre fektették a hangsúlyt, vagy azt, hogy minél kevesebb gólon tartsák az ellenfelet. És na mindegy, és ez egy nagyon nagy utazás volt, és ez egy fantasztikus élmény volt ezek az évek, hogy nagyon sokat gondolkoztam ezen, közben egyre jobb lett a csapat, ezeket meg is lehetett valósítani, és ugye azt kértem a csapattól, hogy próbáljunk meg egész évben tényleg egy olyan, nem az, hogy kultuszt teremteni, de egy olyan pár évet produkálni, ami mindig is eszükbe jut az embereknek. És én azt gondolom, hogy ez valamennyire sikerült, mert azért azt a 3-4 évet azt mindenki a Szolnok egyedülalmaként emlegeti, és szerintem
és szerintem nem csak az, hogy nyertünk egy-két dolgot, hanem ahogy játszottunk, az is azért úgy előremutató volt, és hát nyilván ennek lett a csúcsa az, hogy ugye hazai pályán megnyertük a Bajnokok Ligáját is. Az egy 6-os döntő volt, ugye? Igen. Ott volt a Dubrovnik ellen talán 10-5, az egy 10-5. És ott volt számomra, valószínűleg mások számára is emlékezetes időkérésed a vége előtt. Nem, már a második negyed első igen. percében. Na és ott mit mond ilyenkor egy Csesanyi csapatnak? Az előző évben a Dubrovnik úgy nyerte meg az Olympiakos ellen, hogy nagyon nehéz elődöntője volt ott is, hogy rajta maradt végig az Olympiakoson, és a harmadik negyedtől megfordult lélektanilag. Egy nagyon jó Dubrovnik volt, és valahogy azt éreztem, hogy ezt a meccset el kéne dönteni az első 2-3 negyedben, mert minél tovább vagyunk, 12 000 néző előtt egyre inkább minket fog nyomni. Bementünk, és azt éreztem, hogy az első negyed még úgy elment, de rögtön a második negyed első percében az eredmény nem volt olyan vészes, 3-1-re vezetett a Dubrovnik, de nem azt láttam, amit akartam, és azt éreztem, hogy hiába vagyunk tele világsztárokkal, úgy megfogta őket az, hogy nem mernek olyan tiszterőből játszani, nincs az a keménység, az a feszültség, és azt éreztem, hogy ha most ebből felébreztem őket, vagy ha azt érzik, hogy az edzőjük mer 12 000 néző előtt is meghűlni, vagy olyan lenni, mint egyébként szokott, akkor ez talán ébresztőnek hat. Úgyhogy igazából annak ez volt a története. És így is lett? Hát szerencsére így, ugye. Ezt mindig ezt szoktam mondani, hogy azért nem szeretem, mikor ezeket kiemeljük, mert én minden nap ilyen vagyok, de ennek azért emlékszel még rá 8 vagy 9 vagy 10 év után is, mert a csapat megnyerte a meccset. Tehát utána kikapunk 4 góllal, akkor az én szavaim biztos, hogy nem maradnak meg. Igen, most nem kérdezném meg, hogy mit mondtál. 18-ban hagytad ott a Szolnokot, ugye? És 23-ban lettél a női válogatott szövetségi kapitányát, közte van egy pár év. Az alatt mi történt veled? Amikor ugye a Szolnok edzője voltam, akkor én annyira meg akartam felelni, és annyira csak abban dolgoztam, hogy minden mást nem elutasítottam, hanem minden mást félretoltam, mint egy igazi klubedző. És akkor hirtelen így kinyílt a világ. Ugye felhívtak a magyar televíziótól, hogy nem akarok elmenni szakkommentátornak, ami nagyon jó volt, mert ezáltal, akkoriban nagyon sok meccset adott a tévé, és ezáltal így nagyon benne maradtam. És egyébként, hát Andrával nagyon szerettem együtt dolgozni, tehát ővel ez olyan volt, mint egy továbbképzés, mert tényleg annyira fel van mindig készülve. De ugyanígy megkerestek újságok is, megkerestek más csapatok is, és akkor eldöntött... Mérei Andréról beszélsz? Igen, bocsánat, hogy csak Andrának mondtam, Mérei Andrára, igen. És tehát a lényeg az, hogy úgy kinyílt az egész világ, de én azt döntöttem el akkor, hogy nem akarok elmenni csak úgy edzőnek valahova. Ha már ilyen szerencsés voltam eddig, akkor én egy olyat fogok megvárni, ami úgy megszólít engem, ami nem egy munka, hanem egy újabb kihívás, egy újabb életcél. És akkor pár hónap múlva hívtak fel a szövetségtől, Vári Attila, hogy meg akarják reformálni az utánpótlást, és hogy legyek már a vezetője. És ahhoz mit szóltál? Hát először nagyon fura volt, ugye alakult egy utánpótlás bizottság, illetve addig is volt, de újra alakult, és annak ugye Benedek Tibor lett a vezetője. Én meg a szakmai részt kellett, hogy irányítsam, és aztán valahogy úgy azt éreztem, hogy most elmegyek egy másik klubhoz, jó esetben hasonló sikereket elérek, mint a Szolnoknál, de hogy ezzel meg az egész magyar vízilabdának a jövőjét befolyásolhatom. És úgy valahogy megtetszett, és aztán elkezdtünk először dolgozni. Ugye nem nagyon voltam még képbe az UP-val, tehát az elején egy-két hétig azért inkább hagytam, hogy a Tibor mondja, hogy szerinte hogy kéne az UP bizottságot felépíteni, de aztán nagyon-nagyon összejöttünk, és ez az UP bizottság sajnos nyilván Tibor nélkül, de a mai napig nagyon befolyásolja szerintem a magyar vízilabdát. Nyilván azóta is Székely Búcsúval, Madaras Norberttel szinte napi valamilyen munkakapcsolatban vagyok, de ugye benne volt akkor még Merc Tamás is, Vince Balázs, ugye Varga Zsolt is, azóta már jöttek hozzá, most ugye Dabrowski Norbert, Varga Dani is benne van, Lukács Gergő, most elnézést, ha valakit kifelejtettem. De a lényeg az, hogy, és akkor elkezdtem dolgozni az utánpótlásba, és rengeteg tervem volt. Az első 2 hétben leültem, arra emlékszem, elkezdtem nézni a naptárat, hogy legyenek edzések, és arra gondoltam, hogy ezt hogy lehet csinálni. Egész nap csak ültem és írtam. Szóval egy teljesen új pályát kaptam, és évekig azon dolgoztam, hogy minél jobb stábokat neveljünk ki, én minél jobb szakmai igazgató legyek, és hogy minél eredményesebb és jobban tudjuk a utánpótlást felépíteni. Úgyhogy 5 évig ezt csináltam.
Miért volt szükség egy ilyen nagymúltú sportágnak az utánpótlásánál, a utánpótlás korosztály megreformálására? Nyilván ezt azoktól kell megkérdezni, akik ezt meghúzták. Én azt gondolom, hogy azért, mert rendszert akartak építeni, és egy olyan embert akartak a szakmai vezetőnek, aki egyik klubhoz sem tartozik. És most, hogy ugye ez 2010-hánytól csináltad ezt? 18 és 23 között, mellette még az OSC-nek voltam ugye 3 évig a szakmai igazgatója. Azt igen, arra emlékszem. Igen. Látsz most valamilyen változást 2018-as utánpótlás struktúrához képest a mostani magyar vízilabdában? Én tehát azt gondolom, hogy előtte mindig jó volt a magyar utánpótlás, meg előtte is nagyon jól dolgoztak az edzők. De azt gondolom, és ezt meg most nem vagyok álszerény, muszáj kimondani, hogy ott 18-tól elkezdtünk egy újfajta rendszert felépíteni, aminek nem tudtuk, hogy mi lesz a vége, és aztán, nem miattam, mert az edzők miatt, a szövetség miatt, meg mindenki miatt, az egész összefogás miatt egy csoda lett a vége. Mert ugye elértünk egy olyan szintre, hogy U16, U18, U20 mindenhol mi nyertük a világbajnokságot, ami szerintem egy... Ez eléggé kézzelfogható. Én is azt gondolom meg. De a legfontosabb része az volt, hogy elkezdtünk egy olyan szemléletet, hogy 15 éves kortól már elkezdtük a felnőtt válogatottra képezni a játékosokat. Ugye nekem ilyen szempontból szerencsém volt, hiszen én bajnokok ligájás edző voltam, tehát én tudtam, hogy mi ott az elvárás. És akkor elmondtam, edzők, kollégákkal egész nap dolgoztunk, nem voltunk az edzéseken, és azért, ha belegondolunk, hogy abból az U20-as válogatottból hányan vannak most a felnőtt válogatottban, akkor azt gondolom, hogy nagyon sikeres volt az 5 év, igen. Hogy ha összehasonlítod magadat a 2000-től regnáló női szövetségi kapitányokkal, Faragó Tamással, Merész Bandival, Bíró Attilával, saját magadat, ugye neked van most Szingapúrból egy VB ezüstöd, meg van egy EB ezüstöd most, amit most nyertél. Igen. Hogy mi lehet ennek a vége a terészedről? Tehát ugye nyilván nem sokára lesz egy olimpia, hogy valahova, hova akarod te eljutatni ezt a magyar válogatott? Mi az elképzelés? Hát most nem akarok provokatív lenni. De legyél. Tehát én nem akarom összehasonlítani magamat a korábbi edzőkkel, szövetségkapitányokkal. Egyrészt nyilván Faragó Tamással eleve nem szeretném összehasonlítani magamat. Merész Bandi is volt az edzőm is még fiatal koromban. Bíró Attila volt az egyik kedvenc játékosom gyerekkoromban. Tehát én azért nem akarom összehasonlítani magamat, mert hát azt érzem, hogy nem más korban, mert nem 50 évvel ezelőttről beszélünk, de azért mégis más korosztályokkal, más játékosokkal, kicsit más korban versengeni a szövetségi kapitányoknak nyilván lehet, de nekem igazából nem ez a célom. Nekem az a célom, hogy én nagyon büszke vagyok erre, hogy a női válogatott szövetségkapitánya lehetek, és én megpróbálok ebből mindent kihozni. Természetesen szeretnék olimpiai bajnok lenni, világbajnok lenni, Európa-bajnok lenni. Azt gondolom, hogy ez teljesen normális. Meg azt is elmondhatom, hogy minden nap ezek az alapelvárások az edzések közben. Tehát én nem a második helyre hajtok a harmadikra, viszont ugyanakkor meg azt is óriási élménynek és sikernek élem meg. Tehát most ez lehet, hogy hülyén hangzik, de nekem nem az a fontos, hogy hanyadikak leszünk, mert pontosan tudom, hogy ez majd aznap fog eldőlni. Tehát itt olyan szoros a mezőny, hogy ugyanannyi munkát kell csinálni, és ugyanúgy kell élni, akkor is, ha 5-ek leszünk, és ha elsők leszünk. Úgyhogy én azt szeretném, hogy hát amiben a fejemben vannak, azok a tervek megvalósuljanak, és igazából nyilván azon az úton tovább menni, ami az elmúlt másfél évet jellemezte. Milyen tervek vannak a fejedben? A tervem a fejemben az, hogy legyen egy nagyon atletikus csapat, mert szerintem a női vízilabdában ennek még nagyobb a jelentősége, mint a férfi mezőnyben. Miért? Egyrészt azért, mert a dressz rángatása miatt még nagyobb test-test elleni csatának vannak kitéve, illetve azért, mert azt gondolom, hogy a női mezőnyben aki erősebb, gyorsabb, agresszívabb, hozzá van szokva jobban ehhez a párharcokhoz, az be tudja jobban darálni az ellenfelet, mint a férfi mezőnybe. Nem véletlen szerintem, hogy mondjuk az USA, Ausztrália, Hollandia, ők mindig is az élmezőnyben vannak a nőknél, mert ott ilyenek a csapatok, ilyenek a játékosok. Nem mindig ők nyernek, de ezáltal ők mindig is ott vannak az elsők között. Tehát szeretnék egy nagyon, aki atletikusságban, erőben felveszi az ellenféllel a versenyt. Amit nagyon szerették, az az, hogy egy olyan csapat legyen, amelyeket odasorolnak az első 3 közé, illetve amit nagyon szeretnék, hogy legyen egy olyan csapat, amelynek minden tagja jó játékos,
viszont van 3-4 klasszis, akik meccsel döntő játékosok, mert szerintem nagyon fontos a csapategység, rengeteg meccset meg lehet a csapategységgel nyerni, de egyénességek nélkül nem lehet standard módon ott lenni a toppon és megnyerni. Egyszer-egyszer lehet szerencsével döntőt nyerni, de összességében azt gondolom, hogy azért minden csapatsportágban ezen múlik. 24-ben Párizsi olimpia. Hogy emlékszel vissza rá? Hát életem első olimpiája volt, remélem nem az utolsó, nagyon nagy élmény volt, szerintem a csapat nagyjából a maximumot kihozta magából, szakmailag én nagyon elégedett voltam ezzel, kicsit szerencsétlenek voltunk, és itt csak az 5. hely lett meg. Azt csalódásként érted meg? Mert ugye a vízilabda szövetségnél, ha jól tudom, akkor mindig a 4 közé jutás a cél világesemények Hát előtt. az, igen, de hát nyilván szerettem volna, hogyha érmesek vagyunk, de amúgy nem éltem meg olyan nagy csalódásként. A értékelésed az hogy nézett ki, amikor hazajöttetek? Hát kb. Így, amit elmondtam, hogy szerintem egyébként sokat fejlődött a csapat, és szerintem jól játszott, és sokat kihozott magából, de volt egy pár olyan nüansz, ami miatt egy szerencsés, nehéz ágra kerültünk, ahol tényleg a maximum se volt elég. Mert azt gondolom, hogy a negyed döntőben az USA ellen teljesen a maximumot nyújtotta a csapat, amikor 5-4-re kikapott. Az, hogy az ausztrálok ellen csak döntetlent játszottunk, talán az, hogy a hollandoktól kikaptunk 1 góllal, ott egy-egy nüansz miatt, ha ott nyerünk, tehát hogyha 1-2 ponttal többet szerzünk, akkor könnyebb ág lett volna a negyed döntőbe. Most még friss élmény nekem az EB döntőtök. Néztem az elődöntőt görögök ellen, és aztán meg a hollandok ellen, hogy nyilván nem vagyok teljesen hozzá nem értő, de nem tartom magam szakembernek. De mondjuk a görögök elleni meccs az egy, hogyha valaki először látott életében női vízilabda meccset, akkor lehet, hogy nem ejti rabul élete végéig, de a holland meccs az egy nagyon komoly, erős meccs volt. Hogy lehet 2 meccs között ilyen nagy különbség? Nem tudom kívülről milyen volt, nekem nagyon tetszett a görög meccs is, meg a görög meccsben volt egy olyan dramaturgia, ami azért nagyon ritkán fordul elő, tehát ez egy, ugye utána rengetegen mondták ezt, hogy hát ez egy, nem is lehetett volna írni jobb forgatókönyvet. Ezzel hogy igen, tehát nyilván ez is benne van a sportban. Másrészt pedig, hát nyilván ott nagy volt a tét, mind a 2 csapatot nem nyomta, de azért az elődöntők nagyon sokszor szoktak ilyenek lenni. Mind a 2 csapat küzdött, fegyelmezett volt, és ez lett belőle. Hát a döntőben meg azt gondolom, hogy mi nagyon sokat tanultunk az előző döntőből, és egy sokkal felszabadultabb, egy igazi, tehát szerintem nagyon jól játszottunk. A világbajnoki döntőről beszélsz, hogy abból tanultunk sokat. A holland csapatnak tavaly nem sikerült az éve, ugye 5. lett a világbajnokságon, a világkupán se jutott döntőbe. Szerintem ők most nagyon megújultak, és nyilván őket is nagyon vitte előre ez, hogy akkor megint ennyire jók. És 2 csapat, amelyik azt érezte, hogy itt most csak akkor nyerhet, ha a maximumot hozzá. Tehát itt most nem lesz az, hogy a másik majd egy gyengébb napot fog ki. És ez emiatt én azt gondolom, hogy az első 3 negyedben is jó meccs volt, nagyon szervezett volt mind a 2 csapat, és utána pedig egyénileg olyan villanások voltak, ami egy ilyen igazi párbajjá tette az utolsó negyedet, és aztán még 5 Péteres párba is. Hát igazából én ezt így láttam. Amikor elvállaltad a női válogatott vezetését, akkor mi volt az első felismerésed, amire így nem számítottál, hogy miben lesz ez teljesen más, mint amikor mondjuk egy szolnoki férfi csapatot vezényelsz? Hát kezdjük ott, hogy amikor elvállaltam, akkor ugye még a Mihok Attilával együtt voltunk egy 1,5 évet, és nyilván ott le voltak osztva a szerepek, nagyon sokat dolgoztam én is a csapattal, megbeszélést tartottam, taktikáztam, de ő meccselt. Tehát nyilván ilyenkor az ember azért eleve máshogy áll hozzá, bár hozzáteszem, ettől függetlenül azért szerencsére jó volt nagyon köztünk a munkakapcsolat, tehát az ember nem érezte úgy se pályán kívül az edzéseken, hogy bármiben hátráltatva van, de nem ez volt a kérdés. A kérdés az, hogy mi volt az első érzésem. Az első érzésem, lementem Balatonra, ott volt az első edzése ennek az új szakmai stábnak. Lementem, senkit nem ismertem, bementem a megbeszélésre, és azt mondtam, hogy mindenki beszél, és vihorászik, és magyaráz, és mint amikor az iskolába bemegy egy osztályba az osztályfőnök. Na most ez nekem azért volt fura, mert egy férfi vagy fiú csapat egy ilyen szituáció biztos, hogy csendben ül, és várja, hogy mi fog történni. Jön a 2 új edző. És utána aznap megfogalmazódott bennem az, amit már nagyon sokszor elmondtam, tehát ez már biztos nem izgalmas tőlem, hogy szerintem egy férfi csapat, amikor
amikor nagyon kemény a szitu, amikor nem azt mondom, hogy pánik van, de amikor nem is az, hogy megijed, de amikor úgy picit még azt is mondhatom, hogy megijed, amikor úgy nagyon össze kell kapnia magát, akkor tud igazán jól játszani, egy női pedig akkor, hogyha boldog. Szóval szerintem ez a legnagyobb különbség. Erre nagyon kíváncsi leszek, hogy akinek ilyen komoly tapasztalatai vannak férfi, felnőtt, meg utánpótlásban is srácokkal, hogy milyen más élményei vannak a női szekcióban, mert nyilván ebben nehéz kintről belelátni, már pedig nagyon izgalmasnak tűnik így. Aztán volt-e olyan beidegződésed még a férfi edzői korszakodból, amit egészen biztosan tudatosan el kell hagynod egy női csapat vezetésénél? Hát sok ilyen volt. Hát, hogy mondanál egy párat? Mivel nagyon sokat számít az önbizalom még minden sportban, de azt gondolom, egy női csapatnál az önbizalom az még hatványozottabban fontos, mint a férfiaknál. Ezért például mondjuk a videózásoknak az összevágása, az teljesen más menetrendben megy. És itt nem azt kell gondolni, hogy akkor nekik csak a jót, de azért arra nagyon kell figyelni szerintem, hogy az alapozó vagy a felkészülési szakaszban letudjuk azokat, hogy miben szeretnénk jobbak lenni, és ahogy közelednek a mérkőzések, inkább már a pozitív példákat mutatni, mert abból ők sokkal jobban tudnak épülni. Még egy férfi csapatnál akár egy nappal a meccs előtt is be lehet vágni nagyon durván egy olyat, hogy ezt ne csináld, és ezt csináltad tegnap, mert akkor nyilván ez felhergeli azt a játékost. Akkor például az, hogy nekem mindig nagyon sok ötletem volt, és nagyon sokszor azt éreztem, hogy a férfi csapatok mellett, hogy azzal csinyán kell bánni. Az újításokkal? Az újításokkal, a játékokkal. Ők is szeretnek játszani, meg ők is szeretik az újításokat, de nem úgy, mint a női csapat. És például, és itt nagyon ki tudom ilyen értelemben érni a kreativitásomat. Tehát, hogy lemegyünk az edzésre, és én nem is szoktam már szintén hagyományos bemelegítést tartani, és nem azt akarom, hogy minden áron jól érezzék magukat, de én is jól akarom magam érezni, és ott rögtön kitalálok egy játékos bemelegítést. És nagyon szeretem, hogy ők ezt rögtön nagyon élvezik, és komolyan veszik, és tényleg bemelegszenek. Akkor a következő az például, hogy hát eleve maga a kommunikáció is más. Mert szerintem az életben is más, hogy beszélek egy nővel és egy férfival, és hiába a sportoló, és hiába vagyok az edzője, akkor is máshogy beszélek egy nővel és egy férfival. Tehát ez már eleve meghatározza. Na de hogyan? Nyilván értem, amit mondasz, hogy máshogy beszélsz egy nővel, mint egy férfivel, de hát ezek élsportolók, ugye az esetek túlnyomó többségében. Mi az, amit így tanácsként tudnál adni olyanoknak, akik hasonló cipőben fognak járni? Tanácsot én senkinek nem szeretnék adni, mert ezek a saját... a legjobb gyakorlatot akkor itt. Hát valahogy ez onnan indul, hogy amikor egy fiú gyerek, akkor elkezd játszani az iskolába, elkezd játszani a játszótéren. És ott vagy focizik, vagy ezt játszik, vagy fogócskázik, nyerni szeretne, élvezi, hogy együtt játszik valakikkel, de szeretne nyerni, szeret a csapathoz tartozni, stb. És sokszor mondtam ezt a csapataimnak, hogy amikor felnőttek lesztek a férfiak, és 20-25 évesen, tulajdonképpen ugyanazt csinálhatjátok, amit gyerekkorotokban legjobban szerettetek volna, és ebben még magyar bajnokok is lehettek, pénzt kereshettek, hogy ez egy óriási dolog, és ezt meg kell becsülni. Na most azt gondolom, hogy aki viszont, de ezt nem tudom, nekem 2 fiam van, nem volt lányom, és nem is voltam, tehát ez csak ami így bennem van, hogy egy lány elkezd ugyanúgy játszani, és aztán, hogy ő választ egy ilyen nagyon kemény atlétikus sportágat, mint a vízilabda, és ő tulajdonképpen ugyanennyit, vagy még többet elkezd edzeni, mint egy fiú. Ez számomra olyan tiszteletre méltó, hogy eleve már máshogy beszélek egy női játékossal. Valahogy néha az érzésem, de lehet, hogy csak azért, mert én férfi vagyok, hogy egy férfinél ez ilyen alapdolog nekem, hogy ő vízilabdás, vagy focista, vagy kézilabdás. Viszont egy női játékosnál nem teszem meg, mert az edzőjük vagyok, de minden nap oda mennék és megköszönném, hogy te ezért a sportágért ennyit edzel, és hogy te ebben jól akarsz lenni. Szóval nem tudom, hogy ez jó-e vagy rossz, de én ezt így gondolom, és nyilván emiatt más a kommunikációm is. Tehát én annyira csodálom igazából ezt, hogy egy nő lemegy és kondizik, és leúszza az adagot, és tudja azt, hogy mennyire kemény ellenfelekkel kell majd megbirkóznia, és készül erre, és átlépi a saját határait, és hogy ez nekem egész életemben a férfiaknál normális volt, mert ebben nőttem föl.
De az, hogy ezt nők csinálják meg, ez nekem még mindig olyan, tényleg, hát nem tudok más szót mondani, ezt nekik is el szoktam mondani, tehát nem szégyellem, ez olyan csodálatos, és nyilván emiatt ugyanúgy ki kell raknom valakit a keretből, ugyanúgy le kell őt szidnom, tehát mint edző ugyanúgy tevékenykednem kell, de valahogy ez van az egésznek a hátterébe, hogy én nagyon-nagyon becsülöm és büszke vagyok rájuk. Konfliktuskezelések dinamikája mennyiben más egy női csapatnál, mint egy férfinél? Van konfliktus? Van, de a férfiaknál is van, és a nőknél is van. Nekem azért szerencsém volt, mert amióta én női szövetségkapitány vagyok, olyan nagyon nagy problémám soha nem volt. És azért úgy általánosságban a napi dolgokban mindig van valami, de összességében azért mindig, majdnem mindig boldog időszak volt. Tehát olyan nagyon nagy fél évre kiterjedő hullámok, negatív hullámok nem voltak. Hát szerintem rendet kell tartani, mindenkinek tudni kell, hogy mi a feladata, meg hát nyilván azért én nem avatkozok bele mindenbe. Tehát, hogy azt szoktam kérni, hogy amit a uszodán kívül csinálnak, akkor mindenki élje az életét, legyen olyan, amilyen. Amikor belépnek az usziba, akkor viszont azt kell csinálni, amit mondok, és ezt ők be szokták tartani. A csapat kohéziónak a kialakítása, vagy az építése már eltér a két nem között? Hát, talán egy picit igen, de azt gondolom, hogy ebben nem, tehát amiket hallottam, azokat én nem tartottam teljesen igaznak, és szerencsére eddig nem is tűntek igaznak. Ez a generáció különbség. Mert azt gondolom, hogy a generáció különbség biztos, hogy van egy 32 éves és egy 18 éves között, bár egyébként a férfiaknál azt veszem észre, hogy egy 30 éves férfinak is lehet egy 22 éves férfi az egyik legjobb barátja is. És egyébként ezt próbálom a lányoknak is, a nőknek is, a játékosoknak is elmondani, hogy ne beszéljük azért tele magunkat ezzel. Tehát én azt gondolom, hogy egy 30-32 éves női játékos is, oké, játékosként már egy kicsit idősebb, egy rutinosabb. Na de hát a való életből még egy fiatal nő. Most egy 20 éves nincs olyan tőle messze, tehát nem egy 50 évesnek kell egy 16 évesre összejönni, tehát ha akarják, és ha elkezdenek egymással beszélgetni, akkor van közös téma. Úgyhogy azt érzem, hogy most ebben jó az L1 a csapaton belül, de ehhez nyilván az is kellett, hogy a fiatal is felnőjön egy kicsikét az idősebbhez, és az idősebb is megfiatalodjon egy kicsit a fiatalhoz. Tehát ha mindig csak várunk a másikra, akkor nem lesz jó. Sose jön össze. Igen. Egyébként például Stegerwald Krisztián, ugye nagyon sokan ismerik, ő együtt dolgozik a generációkutató, de egyébként ő még nagyon sok mindenben nagyon jó, és ő dolgozik így velem, tehát ő... Te kerested meg? Nem, ő a szövetséggel kezdett el dolgozni, és aztán a két szövetségi kapitánnyal leült, és tulajdonképpen mind a két szövetségi kapitánnyal dolgozik pont az ilyen ügyek miatt, és hát nem mondom azt, hogy a barátom, mert nyilván, de nagyon jó a kapcsolat szerintem kettőnk között, és ő például nagyon sokat tud segíteni ötletekkel. Mondasz erre példákat? Ez egy nagyon izgalmas téma. És tudok, de nem a legkézenfekvőbbet fogom mondani, mert nem akarok valahogy most ilyen gyakorlati dolgokat, ez így a mi titkunk, és így azt így nem akarom úgy elmondani. Nem esne jól. De inkább azt a részét emelem ki, hogy mindenki, aki dolgozik egy csapattal, rengeteg kreatív ötlet, vagy nem mindenki, de vannak, akiknek kreatív ötletei vannak. De aztán egy idő után azt gondolja, hogy ez sok vagy kevés, kell ez vagy nem kell. És nekem ez a jó, hogy amikor megbeszéljük ezeket a dolgokat, akár ő tanácsol, amit akár én mondom az ötleteimet, akkor ő megerősít valamibe. És azt érzem, hogy elmondom, és ő azt mondja, hogy hú, de jó, csináljuk meg. Vagy ő mond valamit, és azt mondom, hogy fú, ezt már annyira régóta akarom. Akkor én nem leszek más ember. Én nem azt csinálok, hogy a Krisztián mondott valamit, elkezdem a csapatnál, hanem ő mindenben, ami én vagyok, meg tud erősíteni. És hiába vagyok én amúgy egy céltudatos, és sokáig vezettem egyedül is rengeteg dolgot, vagy jó vezető, ha az vagyok egyáltalán, de azért mindenkinek nagyon jó, hogy ilyen nagyon jó stábba tud dolgozni. Tehát nekem ez benne a legjobb, bár nagyon sok tervünk van még a jövőt kapcsolatban, de az elmúlt időszakban, hogy nagyon-nagyon ott tudott lenni a hátam mögött, és meg tudott erősíteni, és ez az önbizalmat nagyban-nagyban növelte. Női csapatnál a mentális felkészítése bizonyos Európa vagy világbajnokság vagy olimpiai sorozatnál az hangsúlyosabb, mint a férfiaknál? Tehát jobban oda kell rá figyelni, vagy pedig ez ugyanolyan feladat mind a két? Szerintem a férfiaknál is ugyanolyan fontos, más jellegűek a problémák vagy a feladatok. A nőknél is nagyon fontos, én nagyon sokat dolgozok ezzel, de azért én mindig azt mondom, hogy azért ez mindenkinek egy picit a magánügye, tehát válogatottnak senkinek nem kell lenni, aki idején az oldja meg, hogy azért válogatott szinten tudjon működni fejben, testben.
És hát itt is kiemelném azt, hogy ez ma már nem egy egyéni show, tehát hogy olyan jó a stábom, nagyon jó. Ugye nyilván a két másodedzőről kevesebb szó esik mostanában. Mesélsz róluk? Hát igen, ugye Ács Berci az egyik, Dávid Zoli a másik. Ács Berci egész életében mióta edző ott volt, tehát ő maga a női vízilabda, mindenki ismeri, és nagyon jó, nagyon szeretek vele beszélgetni, mert ő egy igazi profi csapatember, úgyhogy én nagyon-nagyon örülök, hogy ő itt van, amellett, hogy egyébként nagyon jól dolgozik a kapusokkal is, de én szeretek vele beszélgetni, és ő annyira tudja, hogy mi kell egy stábba. Pont annyi, amennyinek kell lenni, úgyhogy nagyon jó vele együtt dolgozni, nagyon szeretek. Dávid Zoli ugye egy teljesen más történet, azért sokan meglepődtek, amikor én idehívtam másodedzőnek, de az utánpótlás fiú válogatottaknál már dolgoztunk együtt. Miért lepődtek meg sokan? Hát egyrészt ugye nem volt női edző, másrészt a Hát fiú... Lehet, hogy azon is meglepődtek, hát azon még jobban meglepődtek annó, igen. És hát azért a fiú edzők között is nyilván keményebb vonalat képvisel, tehát nem az a lágyhangú, hogy egyáltalán ez jó lesz-e, de én dolgoztam együtt az Zolival utánpótlás válogatottaknál, és én tudom, hogy ő mennyire odaadó tud lenni, fegyelmezett, és velem nagyon jól együtt tud dolgozni, és hát ő is szerintem nagyon jól sikerült, mert ő egy nagyon-nagyon jó, nem mondanám, hogy pályaedző, mert ledekre állnám, hanem aki nagyon jól tart edzést, egy olyan edző, illetve nagyon jól kijön a játékosokkal. Úgyhogy ez a két edző, ez nagyon nagy bástya mellettem. Ugye mindig meg szoktam említeni Horváth Viktóriát, aki a csapatvezetőnk, de nem csak csapatvezető, hanem ő tulajdonképpen így a legközvetlenebb stába az a nő, akinek kapcsolata van a női játékosokkal. Tehát, hogy ő mindenes. A szövetséggel tartja a kapcsolatot, csapatvezető, nekem az egyik legfőbb bizalmasom, a edzőknek a legfőbb bizalmasa, de ezt nem rossz értelembe kell venni. Például vele megbeszéltem rögtön az első percben, hogy ő jó kapcsolatot ápol a játékosokkal, nem kell mindent elmondania nekem. Mert én nem szeretném azt, hogy itt az legyen, hogy majd nekem van mindig zerre, mindenki. Nem. Én soha nem voltam az a típus, aki megy be az öltözőbe, és mindenről mindenki tudni akar, viszont tudom azt, hogy a játékosoknak milyen fontos az, hogy vannak olyan emberek a stábban, akivel ő meg tudja beszélni, és az nem ellenem fog beszélni. Akkor emellett nyilván Tóth Lacit, Tóth Lászlót is behoztam, ő nem közvetlen stábtag, de az centerekkel szokott edzéseken külön dolgozni. Mielőtt még a stábba végigmennék, nyilván az egész szövetség. Tehát én nagyon szeretem azt, hogy a szövetségben kedvelem azokat az emberek, akik ott vannak, az irodában is. Nyilván a Madaras Norbi is rengeteget megtesz a csapatért, utazik a csapattal, figyeli, hogy mi történik, stb. Székely Búcsúval már nagyon régóta együtt dolgozok. És hát nyilván az a baj, hogy nem szeretnék, mert nekem mindenki ugyanolyan fontos, de hát azért most nem az a cél, hogy felsoroljak 8 embert, de ugyanúgy a videóstól kezdve van pszichológus, van dietetikus, van szárazföldi edző, van gyógytornász, és én azt érzem, hogy mindenki egy csapatot alkot, és annyira jó érzés az, amikor nem kell mindenkinek lejönni minden edzésre, de hogy lejönnek, mert ott akarnak lenni, látni akarják, a dokibá is, ahogy felhív engem esténként, hogy elmondja kivel mi van. Szóval, hogy azt érzem, hogy ez is hozzátartozik ahhoz, hogy itt mindenki biztonságban érezheti magát, másrészt viszont látja azt, hogy itt azért bele kell tennem magam, mert ez nem csak arról szól, hogy nekem van-e kedvem játszani, meg az edző kiabál velem, hanem sokkal többről szól. Hogyan kezelik a hölgyek az ezüstérmet, és te hogyan tudsz nekik ebben segíteni? Ugye az azért kiderül a te beszámolódból, hogy neked mi az árszpoetikád ezzel kapcsolatban, hogy nem baj, ha nem nyeritek meg, de jól játszatok, a lehető legtöbbet hozzátok ki magatokból. Tehát egyrészt az egyik kérdés az, hogy hogyan kezelik a hölgyek, amikor mondjuk két jelentős döntőt nem tudnak megnyerni, és te hogy tudsz nekik ebben segíteni? Nagyon fura ez, mert amikor bejön ide az ember, pár mondatba összeszedni ezt, akkor nyilván az egész egyéniségét nem tudja átadni. Tehát én nyerni szeretnék. Tehát én mindent, engem csak az érdekel, hogy nyerjünk. De ugyanakkor meg ezt nem tudom abban a pillanatban, amikor nem nyerünk meg valamit, rátolni a játékosokra. Tehát, hogy nem hiszem, hogy attól leszünk jobbak, hogy valamit még jobban akarunk, még a 100%-nál is jobban. Akarjunk mindent, akarjunk nyerni, és hogyha nem sikerül, akkor legyünk nagyon szomorúak, sírjunk, menjünk be az öltözőbe, és amikor bezártuk az öltözőajtót, akkor mindenki jöjjön ki, és élje az életét tovább. Ha akar, sírjon 3 napig. Ha akar, akkor rögtön mosolyogjon. Mert alapvetően
most tudom, hogy hülyeségnek hangzik, mert nagyon fontosak a nézők, nagyon fontosak a szponzorok, nagyon fontosak a szülők, minden fontos, mert azért egy válogatott, azért nyilván tehát ott azért másért is felelősséget kell az embernek vállalnia. De azért a legvégén, a kör közepén mindenki magának csinálja, a játékos is. Ha ő mindent beleadott, és mindent megcsinált, akkor, és kijön, és ő azt érzi, hogy nem tudok szomorú lenni, mert most sportolói nyelven fogalmazva, beledöglöttem a vízbe, akkor még napokig sírjak, mert a másik embernek ez jó, mert ő azt hiszi, hogy elsőnek kell mindig lenni. Tehát akarjunk elsők lenni, és nekem csak az számít, hogy elsők legyünk. De annyi rutinom meg van, hogy úgyse leszünk mindig elsők. Akkor 5 perc meghal az ember, de tényleg meghal, és aztán 5 perc múlva újra kell éledni. Vannak ilyen meghatározó pontjai a férfi és a női játék taktikai felépítésének? Hát sokan azt mondják, hogy 2 különböző sport, de szerintem ez nem igaz, nagyon-nagyon hasonlít. És ezt mondtam már, és ez abszolút nem negatív, sőt pozitív, hogy a 17-18 éves fiúk szintjének felel meg a felnőtt női válogatott szint körülbelül, mert utána a férfi már nagyon elmegy ilyen test-test-ellenibe. Tehát ahhoz van nagyon nagy hasonlóság, inkább így mondom. És akkor vannak persze, hát nyilván eleve a párharcok a dresszfogás miatt, illetve taktikailag is nyilván lövőerő miatt, azért más taktikai megoldások is vannak, de azért alapjaiban hasonló a kettő. Női játéknak a fizikalitása, vagy a tempója, az mennyire igényel tőled valamilyen más hozzáállást, mint mondjuk a férfi edzőként volt? Hát igényel, mert hát olyan értelemben nem igényel, hogy a férfiaknál is mindig ezt mondtam, hogyha bemegyünk a vízbe, és ott megvernek minket, meg nem kapunk levegőt, akkor lehetünk mi a világ legügyesebb vízilabdázója, akkor se fogunk nyerni. Tehát ugyanezt gondolom a nőknél is. Tehát hiába vagyok ügyes, meg tudok csavarni, meg szenzációsan lövök kapura, ha valaki oda megy, megfogja a dresszt, nem engedi el, és nem tudok elmenni, aztán nem kapok levegőt, és ebbe belefáradok, akkor nem fogok nyerni. Tehát ilyen értelemben a férfiaknál, nőknél mindig ez volt az alapfeltételem, hogy azért szeretem a kemény játékot, azért akarom megszoktatni a kemény játékot a csapattal, nem azért, mert mindig verekedni akarunk, vagy mindig szorosat akarunk fogni, hanem ha ezt az ellenfél ránk erőlteti, akkor nem fogunk nyerni. És tehát ilyen értelemben a kettő ugyanaz. Nyilván picikét más dolgok kellenek mondjuk a nőknél, mert még egyszer mondom, azért ez nagyon nehéz, hogy a férfiaknál csak a gatyát lehet megfogni, itt meg mindent meg lehet fogni. Tehát én, amikor lementem az első, tehát úgy néztem meg olyan szemmel az első komoly női meccsemet, rögtön ezt éreztem, és a mai napig ez a véleményem, hogyha valaki testközelből néz egy női mérkőzést, az a vízilabda és a judó keveréke. Tehát az teljesen egyértelmű. Víz alatti kamerával abszolút így. Igen. És éppen ezért, hát most, hogyha ez igaz, tehát azt mondjuk, hogy igaz, akkor nyilván vízilabdázni is, meg judózni is meg kell tanulni, vagy legalábbis a judónak azt a részét, hogyha engem fognak és rángatnak, akkor ne készüljek ki. Szóval ilyen értelemben kicsit másképp kell készülni. Én ahogy nézek én nagyon sok női meccset nézek, amikor tévében van rá módom, nekem szembeötlő az, hogy iszonyatosan sokat úsznak a csajok. És gyorsabban felérnek az ellenfél kapujához. Sokkal gyorsabbnak tűnik a játék, igen, mint nem a játék tűnik gyorsabbnak, hanem a felérés. Nem. Tehát az a holt idő, amíg egyik kaputól a másikig. Hogy nyilván ez azt feltételezi, hogy embertelen jó erőnlétük van. Hogy... Hát igen, és ugye ez a fura, hogy a férfiaknál nyilván sokkal erősebbek a férfiak. És nagyobb az iram. De maga a felúszása a két csapatnak mégis gyorsabb a nőknél, mert hiába tépik egymást, annyira nem megy ki az oxigén, nincsenek annyira kemény párharcok, tehát el tudnak indulni. A férfi csapatnál 1-2 oda-vissza támadás után elfogy az oxigén, és már nem egyszerre indul a csapat, és lassabban és szétcsúszva ér fel az ellenfél kapuja elé. Ezért is fontos alapvetően a 6-6-os védekezések, zónák, támadások, mert ebben sokkal több idő van a kapu előtt a női mezőnyben. Meg hát most visszakanyarodunk a beszélgetésünk elejére, ezért van az, amit mondtam rögtön az elején, hogy aki fel tudja őrölni a másikat, az sokszor nyer. És ezért van az, hogy például Amerika, Hollandia, Ausztrália, azok mindig az élmezőnyben vannak, mert iszonyatosan kemény atlétákból vannak kinevelve a vízilabdások. Van különbség a formaidőzítés kapcsán férfi és női csapatok között? Nem, amúgy nincs, annyiban igen, amit már beszéltünk, hogy egy kudarc után egy férfi csapat gyorsabban tud váltani. Tehát arra azért figyelni kell, hogy még egy férfi csapatnál kijöhet az utolsó 2-3 napra is a csúcsforma. A nőknél, ha lehet, akkor már előtte 1-2 héttel, hogy az önbizalom meglegyen, meg kell, hogy jöjjön.
Amikor elvállaltad ezt a szövetségi kapitányi pozíciót, akkor így tapasztaltál előítéleteket, vagy sztereotípiákat ezzel az egész kinevezéssel kapcsolatban? Hát tudom azt, hogy ez azért nagyon-nagyon nehéz lehetett a női mezőnyben dolgozó szakembereknek, hogy egyszer csak most akkor jön valaki, aki teljesen máshol jön, és akkor ő lesz a válogatott edzője. És nem mondom azt, hogy akkor én most itt megbújjak, és mindenkinek a kedvébe akarok járni, de ugyanakkor meg ezt azért megpróbálom tisztelni, ezt a fajta hozzáállást, és megpróbálom meghálálni valahogy, mert azért ebbe is van jogos ítélet. Hát a másik az, hogy én nagyon bízom abban, hogy az én személyemtől is, meg amit én szeretnék csinálni, nem azt mondom, hogy bizonyos területeken talán komolyabban is veszik a csapatot. Ezt érzem, de aztán lehet, hogy nincs igazam. Bizonyos területeken, mit értesz ez alatt? Általános társadalmi megbecsülés? Hát nem, ezzel én annyira nem foglalkozom, hogy általános társadalmi, ezt én nem tudom. Persze, amikor a Faragó Tamás alatt, vagy a Bíró Attila alatt is nyert mondjuk világversenyt, akkor is szenzációsan népszerű volt a csapat, de azért akkor inkább azt mondom, hogy amióta én követem a női válogatottat, azért a hétköznapokban néha láttam olyat, hogy hát igen, van a női válogatott, és azért most szerintem ez most nagyon kiegyenlítődött, és szerencsére ebben nagyon nagy partner a szövetség is, és nyilván én meg most már, hogy ennek a csapatnak vagyok az edzője, így meg nyilván nagyon nagy élharcosa is vagyok ennek. Tehát én azt gondolom, hogy ugyanúgy kell velük bánni, mint minden profi válogatottal, és ezt szerencsére most meg is kapjuk. De persze ez a játékosokra is azért egyfajta nyomást jelent. Most ezt nem tudok konkrét példákat mondani, köszönjenek nekik mondjuk, aki szembe megy velük. Lehet, hogy valakik odafutottak a férfi válogatottakhoz, a nők mellett meg elmentek. És akkor én rászólok, hogy köszönjenek. Vagy most egy példát mondok, és nehogy azt higgyék, hogy én ilyen nagy mindent megmondó vagyok, csak az, hogy arra emlékszem, amikor én fiatal voltam, hogy alig lehetett bevenni mondjuk egy férfi válogatott edzésre, vagy a környékére. Nálunk volt egy olyan, hogy például edzettünk a női válogatottal, és akkor egy utánpótlás csapat bejött, és elkezdett mondjuk hangosan kiabálva melegíteni. És akkor kizavartam őket, és beszéltem az edzővel, és mondtam, hogy bármikor bejöhettek, de ez egy női válogatott edzés, ami az olimpiára készül. Légy szíves, gyere oda, és kérdezd meg, hogy bejöhettek-e. Hidd el, hogy nem fogom azt mondani, hogy ne gyertek be, azt mondom, hogy persze, gyertek be, csak maradjatok csendbe. Vagy például abban, hogy tehát ezek a női játékosok, ezek nyilván hozzá vannak ahhoz szokva, mert sportoló nők, hogy dresszben vannak, mert ez teljesen normális. De például én nem engedem azt, hogy más csapat, amikor mi edzünk, akkor ott oda jöjjön, addig még ott vagyunk a medenceparton. Mert egy női csapat az igenis jöjjön ki, szedje össze a cuccait, öltözzön fel, és ez egy válogatott, és ha mi elmentünk, akkor jön oda egy másik csapat. Most ezek csak ilyen példák, de azt gondolom, hogy mindig ezt szoktam nekik is mondani, hogy amire mi tartjuk magunkat, annyira fognak minket is tartani. Amiért mi megdolgozunk, úgy fognak minket kezelni. És ebben érzem azt, hogy vannak előrelépések, és ezek nekem nagyon fontosak, mert én nagyon-nagyon bízom benne, hogy ennek egyébként gyakorlat is előnye is lesz a játékban, mert azért nagyon-nagyon kell az öntudat és az egyéniség a vízilabdasporthoz. Tippeld meg, hogy a EB döntő férfi és a női EB döntő nézettsége kapcsán mekkora lehetett, melyik számot mondom melyikhez. Az egyik az 360 000-es nézettséggel bírt, a másik az 290 000. Örülök, hogy ilyen közel volt a kettő egymáshoz, mert... De az egy jó hír, hogy ilyen közel van a kettő egymáshoz. Hát én örülök neki, igen, meg mindenkinek, eleve a vízilabdának szerintem jó hír, és hát olyan kicsi a különbség a kettő között, hogy nem tudom megtippelni, várom az eredményt. De egyébként a férfiakét nézték többen, de nyilván egy szerb-magyar döntő az már, de majdnem 300 000-es nézettség egy magyar-holland, vagy holland-magyar ebben döntőcskön, az egy nagyon szép szám, úgyhogy nincs nagy különbség a kettő között. Hát igen, és ugye azért ez is nagyon fontos, hogy én nem levenni akarom a játékosokról a terhet. Ezt már annyiszor elmondtam, én magamon nem is zavar a teher, meg én nyerni akarok, de nem lehet csak úgy dobni rájuk, tehát azért ezek a játékosok, ezek jó játékosok, rengeteget edzenek, meg jó csapatokban játszanak, de azért ők
nem azok a profik, nem egy angol focista, vagy nem hétről hétre újságcikkek darmadával kell megküzdenie, és több ezer, 10 000, meg ezres nézőszám előtt játszanak. Ők iszonyatosan küzdenek azért, hogy válogatottak legyenek, küzdenek a negyed döntőben mindenhol, és ha eljutnak oda, amit ők dolgoznak és szeretnének, akkor hirtelen lesz egy olyan népszerűségük, ami egyébként nagyon jó, mert hát ezért dolgozik valaki. Na de ezzel ott nekik hirtelen kell megküzdeniük, és én ezért akarom ezt levenni róluk, mert ez bénítóan is tud hatni. Tehát, hogy ugyanolyanok legyenek, mint előtte. És egyébként szerintem ez egy nagyon nagy dolog, és érzem én is azt, hogy amikor a női válogatott eljut valahova, akkor ott hirtelen mindenki levetkőzi azt, hogy most ez női, férfi. Hát a mereve Magyarország ilyen, tehát iszonyatosan éhezi a sportsikereket, és nagyon-nagyon tud örülni minden sportsikernek, és amikor ebbe be tudunk mi is csatlakozni, az hát nyilván nekünk nagyon szerencsére. Hát, igen. Igen. Szövetségi kapitányként mit jelent neked a női válogatottnak a sikeressége? Nyilván már beszéltél, hogy nem csak érmekben mérhető ez. Nekem például az, hogy a magyar női válogatott az jelenleg egy olyan csapatnak tűnik bármilyen nemzetközi megmérettetésnél, akikkel számolni kell, de nagyon. Tehát biztos nem a magyar válogatott elleni meccs lesz a könnyű meccs bárkinek is, legyen az amerikai, olasz vagy bárki. Hogy mi neked a siker szövetségi kapitányként a női válogatott élén, mondjuk, hogyha vizsgálunk majd egy 5 évet, amíg regmelsz? Hát azért nem akarom kikerülni a legkézenfekvő válaszokat, nyerni szeretnék. Tehát nekem az lenne a siker, ha nyernénk Európa-bajnokságot, világbajnokságot és olimpiát. De, hogy mi még a siker, hát ezt meg nem tudom megmondani, mert ez annyira fura, hogy mi még a siker. Minden más. Minden. A hétköznapok, a meccsek. Az a baj, hogy én minden napot így élek meg. Tehát nem tudok különbséget tenni. Ha lemegyünk és játszunk egy jó edzőmérkőzést, ez nekem felér szinte egy EB győzelemmel. És ez nap mint nap így megy. És az, amikor leülök megnézni csak egy meccset mondjuk az interneten, és egy játékos látok, hogy azt csinálja, amiket megbeszéltünk, és fejlődik, az is nagyon. Tehát azt mondom, hogy mindent meg szeretnék nyerni, de azon kívül nincs második lépés. Azon kívül ez az egész nekem egy siker. Van-e, és ha van, akkor hogyan lehet megtörni a hollandoknak vagy az amerikaiaknak a hegemóniáját, vagy a dominanciáját a női pólóban? Van nekik dominanciájuk? Tehát, hogy Szerintem most nincs. Nincs. Szerintem volt az amerikaiaknak egyértelmű, és a spanyol-hollandnak volt Európában. De szerintem ez az olimpia óta megváltozott. Bár az amerikai úgy néz ki, hogy nagyon erős csapat lesz, de kialakulóban van. Ugye most ők tavaly 4. lettek a világbajnokságon. A hollandoknak ugye, ahogy mondtam, tavaly 5. lettek a VB-n, tehát nagyon jó csapatuk van, de nem egyedülalkodók. A spanyol, aki olimpiát nyert, az most kicsit botlatozik, bár ez is csak idézőjelbe teszem, mert ha belegondolunk, mindenkit megvernek szinte, csak mindig mi kiverjük őket. Tehát most pont mi vagyunk a mumusai, de az is egy nagyon jó csapat. A görögök iszonyatosan feljöttek, majdnem, hogy azt mondhattuk, hogy nekik indult el egy hegemónia előző évben. Az ausztrálok megint csak nagyon jók lesznek. Az olasz nem értettem, mert az egy jó csapat amúgy, hogy most gyengébbek voltak az eredményeik. A kínaiak folyamatosan jönnek föl. Tehát én azt gondolom, hogy jelen pillanatban nincs hegemónia. Lehet, hogy 3 év múlva lesz, de jelen pillanatban nincs. 7 majdnem egyforma csapat van. Igazából szerintem az EB könnyebb, mint a férfiaknál, mert csak 5 jó csapat van, viszont azért nehéz a tét, hogyha ott összekerülsz, akkor sokkal nagyobb a bukta veszély, mert te vagy az egyetlen, aki nem kerülsz be. Mert hogy nincsenek kínaiak, kanadaiak, amerikaiak. Amerikaiak, ausztrálok, Új-Zéland is fejlődik, igen. Tehát az EB az könnyebb, mint a férfiaknál, bár ez is olyan fura, mert pontosan ugyanannyi nehéz meccset kellett játszanunk, de könnyebb lehet a sorsolás, tehát világos. Inkább így fogalmazok. A VB az már nagyon necces, mert a férfiaknál azt érzem, hogy a férfiaknál van 2-3, max. 4-5, most akkor már 4-5, na, a végső esélyes csapat kevesebb van. Viszont nagyobb a tülekedés, és nehezebb Kiket sorolsz oda, férfiak végső esélyes? Hát én alapvetően 2 csapatot mondtam volna, nem a most, mert az most átalakultak, de az elmúlt években szerintem a 2 legerősebb csapat, a spanyol és a magyar volt. És akkor ehhez jött még az olasz, sokszor, a görög, és a szerbek nagyon furcsák voltak, mert a szerb az ugye az olimpia előtt az 4-be se nagyon került. Tehát őt nem tartottam volna esélyes csapatnak, és ehhez képest megnyerték az olimpiát, meg most az EB-t. De alapvetően ezt a 4-et, amit mondtam, ezt a 4-et tartottam, hogy kiemelkedő csapatnak.
Tehát, hogy nagyon nagy a tülekedés ott középmezőnyben a férfiaknál, viszont úgy szerintem jobban meg tudtam volna tippelni, hogy ki nyer a végén, vagy ki játszik döntőt. A nőknél azért másabb, mert ott meg azt se tudom megtippelni, hogy ki lesz érmes. Tehát ott ugyanannyi esély van arra, tehát az, hogy mondjuk egy ausztrál-holland 5.-6. hely van tavaly a VB döntőn, tehát ott az első hétben bármi lehet szinte. Lehet. Viszont meg is nyerheti bárki. A férfiaknál azt mondom, hogy 3-4 csapaton kívül nagyon nagy csoda az, hogyha valaki megnyeri. De hát persze erről meg szerintem azért nem szeretek erről beszélni, mert ha most Zsolt ülne itt, akkor biztos nem így, igen, akkor nem így gondolnám, mert én nem szeretem ezt, amikor másnak mondják, hogy hú, ott meg közben meg ő látja, hogy milyen jó egyébként, még egy Montenegró és egy horvát is, tehát hogy na, maradjunk inkább abba, hogy szerintem az első 7-8 az jelen pillanatban a férfiben és a nőiben is bármi lehet. És egyébként ezért nem tartom sokszor igazságosnak azt, hogy mert a vízilabda más labdasportákhoz képest tudom, hogy nem játszanak annyian világszerte. Meg tudom, hogy kisebb a mezőny, stb. De szerintem 8 csapatnál egyébként se a kézilabdában, se a kosárlabdában nincs több éremesélyes vagy győztesre esélyes csapat. Nem biztos, hogy a focit ki kell hagynod ebből. Szóval, hogy én azt mondom, hogy az nem egy nagy dolog, amikor valaki ezt mondja, hogy a vízilabdában a magyarok ott vannak a legjobb 8-ba, meg hogy bekerülünk a 4-be. De az, hogy ebben a versenyben, ha mindig ott akar lenni valaki a legelején, és ráadásul itt sokkal nagyobb a bukás veszély, mert több más sportákban elfelejtik. Tehát, hogy én csak azt mondom, hogy itt is azért keményen kell küzdeni az eredményért. A többi sportákban is, de itt is nagyon. Akkor köszönjük szépen neked, Sanyi. Neked is, meg a csapatnak is, meg azt is, hogy eljöttél. Köszönöm a meghívást. Köszönjük szépen. Köszi Balázs. A műsor nem jöhetett volna létre a MOL támogatása nélkül.